A videóban elhangzó információk és adatok kizárólag nyilvánosan hozzáférhető forrásokból, valamint az interneten elérhető archívumokból származnak. Az anyag célja, hogy a rendelkezésre álló információkat rendszerezve, kronológiai sorrendben mutassa be, ezáltal átfogó képet adva az események alakulásáról. A videó készítése során törekedtem arra, hogy az elhangzó állítások több egymástól függetlenül elérhető forrás alapján kerüljenek bemutatásra. Fontos megjegyezni, hogy az összeállítás a jelenleg elérhető nyilvános forrásokon alapul, ezért nem feltétlenül tekinthető az események teljes körű vagy végleges dokumentációjának. Egyes információk hiányosak, eltérően dokumentáltak vagy időközben megváltozhattak. A videó célja nem az érintett személyek vagy események minősítése, hanem a fellelhető nyilvános információk rendszerezett, kronológikus és forrás alapú bemutatása. Deli Péter, vagy ahogy sokan ismerik Herbie, 1980. február 29-én született Tatabányán, szökőnapon. Ez a különleges születési dátum a videóiban is többször visszatérő poén forrássá vált, gyakran viccelődött azzal, hogy mivel csak 4 évente van valódi születésnapja, valójában még csak pár éves. Szülinapom volt. Az nálam ritka, 4 évente van. Mindig február 29, ugye? Hogy ez melyik év volt, nem tudom, akkor... Tanulmányait 1986-ban kezdte meg, az első 5 osztályt mezőtúron végezte, és állítása szerint az ottani kirándulásoknak köszönheti, hogy már gyerekként megszerette a természetet. Hiperaktív kisgyerekként hamar kitűnt az osztályból, ő volt az idézőjeles rossz gyerek, egyben a figyelem állandó középpontja. Kreativitása már ekkor megmutatkozott, szívesen rajzolt és origamizott. Sziasztok! Papírból szeretnék mutatni egy kis tutoriát, hogy tudunk ilyen hópelyheket csinálni. Ez tényleg egy sima papír, még a végén így ki is kell egyengetni, ki tudjuk ragasztani ablakra. A számítógépes játékok iránti szenvedélye is ekkortájt kezdődött, öccsével, Gabival rengeteg időt töltöttek játékokkal, és a közös érdeklődés később is meghatározó része maradt a testvérek kapcsolatának. Faszom se tudja. Na, az egész úgy kezdődött, hogy én nagyon sokat voltam kórházba, akkor nagyon egy hétig bekerültem a kórházba, nagyon pici voltam, 8 éves. Hazaértem, full készen, ugye, így, és akkor valami kis törők közül ott a tévé előtt levették, nem tudom, hogy anyám vagy apám, és tadám! Videóton TV komputer. Amikor az egész csak egy billentyűzet, szürke, aj de jó volt, de van rajta egy joystick. Beleépítve, amit nem tudtam. Egy költözés miatt a 6. osztályt már Debrecenben kezdtem. Az iskolaváltás és az új környezet nem volt könnyű időszak számára, de 7. osztályra sikerült beilleszkednie. Ekkor már ő lett az osztály humorheroldja, kreativitása újabb formát öltött. A könyvek lapjainak aljára apró animációkat rajzolt, lapozás közben láthatóvá váltak, amelyekhez természetesen vastag könyvekre volt szükség. Annyira jó érzéssel töltött el, hogy a többieknek tetszenek a rajzai, hogy édesanyja vastagabb könyveit kezdte el idézőjelesen kölcsönvenni, ellopni újabb alkotásokhoz. Egy idő után természetesen lebukott, észrevette édesanyja, és otthon meg is kapta érte a magáét. Később a költői vénája került előtérbe. Remek rímeket faragott az osztályról és társairól, akik kifejezetten örültek annak, hogyha a nevük belekerült valamelyik költeménybe. Nem kímélte őket az iróniától sem, a többiek pedig jókat nevettek a poénjain. Már ekkor látszott rajta, hogy a népszerűségért hajlandó bizonyos dolgokat is beáldozni. Őszinte Peti geci volt már kaki is a gatyóba teli. Feküdte márodba, verte kis agyon, jobbra hajlik a hót kicsi faszom. Alacsonyabb és vékonyabb termete miatt ekkoriban még nem volt túl sok önbizalma. A középiskolában azonban ez megváltozott. Újra ő lett Peti, a fene gyerek. Növekedésben utolérte a többieket, sőt ismét ő lett az egyik legmagasabb, ezzel pedig az önbizalma is visszatért. Ezután jöttek a diszkók egyik a másik után. Különösen szép emlékeket őrzött a Tarjánban, Csaba mamánál töltött időszakokról, ahol a helyiek szemében ő volt a városi vagány. Ezekből az évekből számtalan hihetetlen, sokszor pedig kifejezetten humoros történetet idézett fel későbbi videóiban. Legyen szó magukról a szórakozó helyekről, vagy éppen az oda- és hazautakról. E történetek egyik emlékezetes darabja, az első story vlog videója, a Beszartam volt, amely egy később védjegyévé váló műfaj kezdetét jelentette. De legviccesebb sztori, mikor beszartam. Vágod? Pont 10 éve. Megy a hasom, mint állat otthon, el vagyok, szombat van. Nem hiányzok suliból semmi, legalább hétvégén kifossom magam. 5 percenként rohanos tényleg ez, amikor itt és nem tud visszatartani. Na, amikor mész a WC fele, becsorog egy kicsi, az a nagyon gagyi, amit
lehetetlen visszatartani. Csörög a telefon, még ilyen piros matávos. Szegő vagyok. Gyere be bulizni Debrecenbe. Fiatal éveiben a bulizós korszak kezdetén Peti is megtapasztalta az alkohol hatását. Ekkor még korán sem beszélhetünk függőségről vagy komolyabb problémáról, az ital inkább a társasági élet velejárójaként jelent meg. Ez az időszak azonban fontos fordulópontnak tekinthető, hiszen a később életében meghatározóvá váló alkohol ekkor kapott először helyet a mindennapjaiban. Eközben az otthoni unalomban az öccsével egy egészen sajátos szórakozást is kitaláltak. Mivel akkoriban még nem léteztek a műhoz hasonló számítógépes játékok, a televízióban vetített filmek szereplőinek felváltva találtak ki magyar szövegeket. A különböző elváltoztatott hangok és beszédstílusok annyira beépültek a mindennapjaikba, hogy ezekből a megszokásokból még ma is hallani lehet valamit, hogyha a két testvér találkozik. Sziasztok! Luckei vagyok. Ismét elővettem a kamerámat, mert úgy gondoltam, hogy elég jó most a sérom, meg vagánykodni akarok egy kicsit. Vettem egy új gépet, Pentium 4. Peti tanulmányaihoz visszatérve, az általános iskola után 1994 és 96 között erős áram berendezés szerelőnek tanult, ez lényegében a villanyszerelői szakma volt, csak éppen az 1000 volt feletti nagyipari berendezésekre specializálódva. Ő valójában háztartási gépeket szeretett volna javítani, de erre a képzésre vették fel. Otthon nagyon szerettem bütkölni az ilyen magnók, meg a videómagnó, ott magamtól rájöttem autodidakta módokon, hogy ha ez itt, nem tudtam, hogy mi az, hogy IC, meg dióda, meg hanem tesztelgettem, hogy azt kicserélem, ezt átcserélem ezzel, akkor hangosabb lesz, meg minden. Meg miért recsek, ha mozgatom a hangerőt, és akkor szétszedtem, volt ilyen gumi, autodidakta módon. Mondom, én ezt akarom, akkor úgy látszik, hogy ha így szétszedek mindent, összerakni már nem tudtam semmit. akkor nekem ez kell. És akkor 3-at be kell pipálni. Első, háztartási gépszerelő, yeah. Második, erős áramú berendezés szerelő. Azt se tudtam, mit jelent ez, de kaptunk egy lapot, amin volt vagy 10 szakma. És ezekből válasz 3-at. És akkor olvastam, meg asztal, bárdogos, hon van áramhoz köze. Háztartási gépszerelő, azt tudom, hogy erős áramú berendezés szerelő. Harmadik meg informatika, jó van, számítógép is árammal működik, jó van. És akkor oda elküldik mindig ugye a jegyeket, meg hogy teljesített, és akkor utána nagy esemény a terembe, borítékok, bejönnek, Deli Péter, ami sikerült neki, erős áramú berendezés szerelő, Kis Viktor, és ugye ennyi időd volt meghökkenni, hogy nem vettek fel oda, ami az álmod. És akkor elmentem erre az erős áramú izére, azt közel nem volt ahhoz, amit én szeretnék. A szakmai gyakorlat során 2 cégnél is megfordult. Az első helyen már 14 évesen munkába állt. A cég többek között légkondicionáló berendezéseket gyártott, ám a gyakorlati idő nem egészen úgy alakult, ahogy Peti ezt elképzelte. Sokszor inkább csicskáztatták, mintsem a szakmára tanították volna. Vezetékeket blankoltak, sepregettek és különféle kisegítő munkát végeztek. Itt történt az első igazán emlékezetes betépése is. Egy felfordított csónak belsébe kellett alákúszniuk, majd egy kanna higítóval és egy rongyal csiszolniuk. A helyzet később is olyan emlékké vált, amelyre sajátos humorral emlékezett vissza. Mi az, ami a holnap felelünk, szóval amit meg kell tanulni, megtanultam, ami házi feladat megcsináltam. Délután 6-ra mentem dolgozni a gyárba, ahol erős fizikai munka volt, ami reggel 6-ig tartott, azaz 12 óráztam. 14 évesen kezdtem ezt az egészet, olyan 17, 18, 19 éves koromig. Igen, utána már az volt, hogy iskola nincs, csak a gyár. Mert az iskolát közben elvégeztem. Na mindegy. A második gyakorlati helyén egy áramszolgáltató hatalmas telepére került. Ott már kifejezetten veszélyes munkát is végeztek, időként pedig a céges kisbusszal külső helyszínekre utaztak. A tapasztalatok azonban egyre inkább elvették a kedvét a szakmától. Végül végigjárta a 3 évet a szakiskolában, a záróvizsgát azonban már nem tette le. Ahogyan később a sajátos, rájellemző humorával összefoglalta, idézem, köszönöm a tudást, de papírt nem kérek. Mondta mindezt
miközben visszafordult a vizsgázóhely ajtajából, és kilépett a nagybetűs életbe. Ezentúl Peti nem járt több iskolába, innentől kezdődött a szakmai élet útja. Ezen a ponton érdemes kitérni Herbie életének egy később is meghatározó nehéz részére, az otthoni, családi légkörre. Miközben édesanyjával a mai napig is szoros és szeretetteljes viszonyt ápol, édesapjával egészen másképp alakult a kapcsolata. Elmondása szerint édesapja erős alkoholproblémákkal küzdött, és már kisgyermekkorában fizikailag is bántalmazta. Peti visszaemlékezései szerint ezek a korai élmények későbbi életére is jelentős hatással voltak. Saját elmondása alapján a pánikbetegségének és az agorafóbiájának kialakulását is ehhez az időszakhoz köti, amelyek már 3 éves korában megjelentek nála. A betegségeivel és azok későbbi életére gyakorolt hatásával a videósorozat későbbi részeiben részletesebben is foglalkozunk. Hát utólag már felnőtt voltam, mire kiderült, hogy én nem vérszegény voltam, meg TBC-s, meg mindent próbálgattak már rajtam, hanem pánikbeteg én már 3 évesen, ugye az otthoni dolgok miatt. Apám miatt kerültem be, ugye, mert leszédültem a kemping hátuljáról, miközben mama-papa vittek a Köröshöz, vagy mi az a folyó, Körös? A Mezőtúr környék tudod pecázni. De otthon olyan rossz élményeim voltak apám miatt, hogy lefehérettem, azt így leborultam a csomagtartóról menet közben főúton. És ezzel a végéhez is értünk a Herbie történetét feldolgozó videósorozatunk első részének. Ez a rész egészen 18 éves koráig követte végig Peti életének fontosabb állomásait. Ha tetszett a formátum, és szeretnéd hallani a történet folytatását, illetve megismernéd közelebbről a YouTube egykori királyának, későbbi botrányhősének a történetét, akkor mindenképpen iratkozz fel a csatornára és dobd meg egy lájkkal a videót. Ha pedig az adatok feldolgozása vagy a történet bemutatása során bármiben hibáztam, nyugodtan javítsatok ki a kommentek között. A célom az, hogy a következő részekben minél pontosabban és hitelesebben mutassam be Herbie történetét, úgyhogy segítsetek, ahol tudtok.